nagyon ügyesen csinálja. És itt a másik helyiek társaságában fogom elfogyasztani, akik nagyon érdekesen néznek rám. Na ez az a hely, ahova tényleg turista nem jön. Úgyhogy a helyiek is csak úgy néznek, hogy én itt elsétálok. Biztos így, hogy most a képernyőn átnéztek, azt gondoljátok, hogy malac vagyok. Sziasztok! Itt Dominik, a Nomád Kaméleon. Itt vagyok Munárba, ebbe a kisvárosba, ami hát arról híres, hogy itt vannak a teaültetvények valójában. Ez egy ilyen hegyvidéki rész, a trópusokon, itt sokkal hűvösebb van. Ide járnak a helyiek a környékről hűsölni, pihenni, és amúgy rengeteg gyönyör van benne, természet, ilyen kisebb bambuszerdő, meg tényleg mindenhol teaültetvények. Aki nézte az előző videómat, az láthatta, milyen kalandos útban volt részem idefele. De azóta már kipihentem magam, és eszméletlen jó ilyen madárcsicsergésre ébredni, meg tényleg teljes nyugalom, békesség van itt. Tényleg, mintha megint egy másik országba jöttem volna. Tényleg itt madárcsicsergés, természetzaja, egy kis vízcsobogás, és néha-néha elmegy egy-két tuk-tuk, egy-két motoros. És hát itt vannak a növények, és valójában ezeket szedik le majd a teához. Úgyhogy én azon gondolkozok, hogy így egyet el is viszek emlékbe. Na, ez meg is van. Úgyhogy ebben a videóban szeretném nektek megmutatni, hogy élnek a helyiek, mivel foglalkoznak, mit esznek, meg hát hogy néz ki ez a város. Úgyhogy tartsatok velem, ez itt valójában a városnak a széle, nyugisabb része, úgyhogy menjünk be a központba, nézzünk körül, menjünk el a vásárba, kóstoljunk meg pár dolgot, úgyhogy menjünk is! How, to the sound center? How much? 50 rupees. 50 rupees? Okay. Thank you. Na hát végül egy tuk-tukossal elmegyek a központba, 50 rúpia. Nem olyan sok. Hát egy kb. 2 kilométer innen, vagy úgy valahogy. De ebből is látszik, hogy sok eső esik itt. Meg vannak telve a gödrök. Milyen jó a népviselete. Így látszik, hogy jobban fel vannak készülve az esőre, mert van ilyen ponyva, ami bármikor így be tudnak húzni vagy hajtani, ha elkezd esni az eső. Where is the hotel stay? Where is the hotel stay? It's where you picked me up. Sorry? The place where you picked me up. Here only No, there. Thank you. Okay. Bye bye. Na hát azt hiszem, megérkeztem a központba. Hát ez ilyen, rengeteg tuk-tukos van. Azt nézem, hogy ott bazilika van ott fent, mint a bazilika lenne. Ott a Jézus. Mindjárt megnézzük azt is. Nézzük meg, mi van ára. Mondjuk itt már azért kicsit zajosabb, mint arra a külvárosi részen, de ez sem olyan vészes. Tehát zajlik az élet nyugisan, az emberek sem sietnek úgy, nem dudálnak úgy. Ja. A környék amúgy nagyon híres, hogy csokiról is, hogy elvileg kakaót is termelnek itt, úgyhogy majd valamit kicsit később megkóstolok.
itt meg van valami sétálós híd, ahol csak járókelők mennek, úgy nézem. Amúgy jó a kilátás, érdekes látni amúgy ezeket az üzleteket, hogy így tényleg ilyen, mint ilyen domboldal lenne, és akkor így szintek vannak. Amúgy a város neve, a Munnar, az a helyi nyelvből, a malayalamból ered, ami 3 folyót jelent, és elvileg 3 folyó találkozik itt. Hát ezt gondolom az egyik. Helyiek árulják a zöldségeket. Kis piac. És amúgy ez a környék amúgy nem annyira turistás hely, mint Kocsi, ahol előzőleg voltam. De amúgy kisebb városka, ezért jobban érezhető, hogy azért jönnek a turisták, így könnyen megtalálni is őket. Olyan kis otthonos városka. Úgy érzem, hogy meg lehet találni itt mindent. Ilyen közösségi élet van itt. Itt is ilyen helyi piac, rengeteg gyümölcs, zöldség. Sok olyan dolog, amit még nem is láttam. De nagyon nyugodtak az emberek, tényleg úgy lazák. Legalábbis a városhoz képest. Ugye láttátok a videómat Mumbaiból, ott azért enyhén szólva nagy tömeg volt. Hát van itt minden. Még a húst is itt ki vannak lógatva. No, szóval rossz felé mentem. Mondjuk amúgy úgy tudom, hogy itt is jobban helyi turisták vannak, tehát országon belül, és amúgy látszik, mert más európait amúgy nem látok. Ez is érdekes. Nézzétek, mennyi tojás. Elvileg ez az út meg valami templomhoz vezet itt. Milyen szép letisztult itt. Nyugodtságon. Nem mint eddig nagy káosz lett volna, de még nyugodtabb. Csak el akartam mondani, hogy tisztázzam, hogy én nem először vagyok itt, voltam itt már évekkel ezelőtt, csak egyszerűen annyira megfogott a hely, hogy vissza akartam jönni. Meg amúgy az is érdekes, hogy tényleg így eltelnek az évek, és újra visszajövök egy helyre, teljesen másképp élem át. Tehát érzem, hogy mennyit változtam. Igazából nem a hely változott, hanem én, csak másképp fogom fel az egészet. Hi. És tényleg mindig másabb. Mondjuk, hogy az elején úgy jobban hatott rám a kultúrsokk, úgyhogy nem tudtam annyira élvezni, de most már tényleg abszolút nem, és annyira jó érzés, tényleg annyira jó nyitottnak lenni, meg átadnod magad ennek az egésznek, és imádom. Na, itt van egy buddhista templom, úgyhogy vessünk rá egy pillantást, ha már itt vagyunk. Is it possible to go up to see? Yeah? Okay, thank you. Mint hogyha hezitált volna, de csapott egyet, hogy menjek. Hát jó van, akkor megyek. De ez le van zárva. Ott van egy kapu, ami be van zárva, úgyhogy azt hiszem, hogy nem megyünk. Na hát itt közben a templom mellett itt találtam egy jó kis helyet azon a dombon, ahol amúgy bámulatos a kilátás. Lehet látni ezt az egész városközpontot, folyót. Meg most épp a nap is kisütött, úgyhogy szuper. Meg ott a háttérben, ott a teaültetvény előtt, ha látjátok, ott van egy mecset. Úgyhogy nézzük meg azt is. Kezd melegem lenni, úgyhogy le is veszem a pulóveremet. De ja, itt ilyen a klíma, hogy egyszer meleg, egyszer hideg. Hát ilyen 10 pár fok van, és amúgy
A város maga ilyen 1500 méter tengerszint feletti magasságban van. Mondjuk a trópusokon, ami... Hát az a helyzet, hogy onnan föntről nem tudtam elmenni, úgyhogy meg kell kerülni az egész várost. De közben lát, hogy valami kis csemegét is benyomok. Nézzük meg, hogy mi van itt. Mi van itt? Valami sül. Namaskar. Can I have one vada, one chai? Can I sit down here? Yeah. Frissen sütik ki a helyi különlegességet. Valami rizstésztából. Meg belemártja valamibe. Valami másik tésztaszerű bundát készít benne. Na, meg is van a kajám, azt hiszem. Namaskar. Így esznek a helyiek. Nagyon ügyesen csinálja. Így készül a friss tea itt. Tea eredetétől. Itt a tea ültetvények mellett. Biztos jó lehet. Van meg valami koncentrátum, amit már előre megcsinált, összekeveri a forró tejjel és így habosítja. Egy kis cukor, úgyhogy finom lesz. Oh, Tanyavad, thank you. Tehát ez ilyen olajba kisült rizstészta fűszerekkel, meg hát aki nem tudja, az a csáj, az indiai teljes fűszeres tea. És itt a másik helyiek társaságában fogom elfogyasztani, akik nagyon érdekesen néznek rám, de szerintem tetszik nekik. Kicsit ilyen szenzáció vagyok itt nekik. Nagyon finom. Nagyon finom, amúgy itt nem nagyon fűszeres, de jó érezhető a tej meg a tea. Nagyon friss és ropogós. Gyorsan el fog fogyni. 24 rúpia volt a tea, meg az a kis lángosszerű, és az amúgy olyan 100 forint körül van. És amúgy kezd beborulni, remélem nem fog esni az eső, de most gondoltam, hogy megnézzük azt a mecsetet. Na, innen már egyenes út vezet odafel. Mondjuk az, mint hogyha, nem tudom mennyire látszik, mint hogyha a szennyvizet engednék bele a folyóba. Nem jó látvány amúgy. Na úgy tűnik nyitva van. Mondjuk nem tudom, hogy meddig bírok. Meddig lehet bemenni, mivel sok helyen csak muszlimok mehetnek be. Hello, is it open? Is it possible to go? Open? What? Can I go? Oh, Yeah? yeah. Okay, thank you. Kis aranyos gyerekek. Nem biztos, hogy értette, hogy mit gondolok, mire gondolok. De valójában azt kérdeztem, hogy nyitva van-e. De nem látom akadályát feljönni eddigben. Az amúgy gyönyörű. Nagyon szép, meg tetszik ez, hogy amúgy ilyen fából csinálják az ablakot, így belevisznek egy kis természetességet, mert többnyire az ilyen márványozott szokott lenni, és direkt jó látni, hogy kicsit másabb, kicsit úgy jobban beleolvad az itteni természetbe. Na, a kilátás amúgy nem rossz innen. Mondjuk színek szebbek lennének, hogyha kicsit kisütne nap, de így is nagyon gyönyörű. Úgy érdekes, hogy erről azt gondolnád, hogy így mindjárt leszakad, vagy beleszakad ebbe a szakadékba itt. De hát eléggé bátran ide parkoltak, úgyhogy biztos stabil. Az a helyzet, hogy közben mindjárt leszakad az ég, úgyhogy cselekednem kell. Még szerencsé, hogy hoztam esőkabátot. Meg most lehetőleg nem felejtem el a mikrofont.
Majd megpróbálom úgy alakítani, hogy azért még működjön. Hát úgy látszik, hogy itt ragadtam, bár legalábbis egy ideig. Már hiába van esőkabátom, a nadrágom nem vizáló se a cipőm. Úgyhogy kicsit várok azért, hát hogyha eláll. Gyorsan változnak a dolgok. Hát sajnos nem állt el. Inkább csak egyre jobban kezdett esni. De úgy tűnik, hogy ez nem tartotta vissza a helyi mestereket attól, hogy elvégezzenek egy gyors szervizt a tuktukon. Hogy nincs nagy szerencsém, nem akar elállni, és a helyiek szerint nem is fog elállni egész este, úgyhogy vagy estig, vagy reggelig, nem tudom. És ha valószínű, hogy az lesz, hogy én mára befejeztem, aztán holnap korábban nekiindulok, és akkor majd bevágom. Vagy akár majd később, vacsorakor visszajövök. Meggondoltam magam, mert kezd el állni az eső, úgyhogy megnézem ezt a bazilikát. Mount Carmel Bazilika. Nézzük meg közelebbről is. Valami zene szól amúgy, lehet, hogy van valami ünnepség. Vagy misére lehet itt foglalni. Hát nem a legszebb hangzású hangszóró, vagy zene, én sem tudom mi az. Borzasztó. De kilátás innen már amúgy pazar. Látszik, hogy amúgy a felhők kicsit feljebb mentek. És direkt ilyen misztikus ezzel a kötfelhőkkel itt. Párás levegővel. Megengedték, hogy bejöjjek. Az, hogy videózok, az nem hiszem, hogy tudja. De beülök, megnézem. Szerintem mi se lehet amúgy most. Nem tudom, hogy milyen időnközönként van, vagy hogy működik ez itt. Ez szerintem a mi atyánk lehet. Helyi nyelven. Én meg napi kenyerünket ad meg nekünk ma. Érdekes volt hallani a helyi nyelven. Nagyon tetszik ez a fa stílus, amit belevittek. Nagyon egyedi. Hát ez a... Például otthon ehhez annyira nem vagyunk szokva, hogy benti fa szerkezet. Szép az a megjelenése, ez a fekete-fehér, elég egyedi. Hát ez amúgy nagyon érdekes volt, már csak azért is, mert egy keresztény templom, tehát érdekes, hogy keveredik be az ő kultúrájukba. Ez is azt bizonyítja, hogy mennyi különböző vallású, szokású ember él itt egy helyen, Indiába, és úgy hihetetlen tényleg, de ez a varázsa neki. Hát úgy látszik, nincs szerencsém, mert eljöttem másnap, és viszont úgy szint esik az eső. Bár annyi, hogy nem esik annyira, úgyhogy ki lehet bírni, de már reggel óta esik, és már délután van. Na, arra gondoltam, hogy most elmegyek az itteni ilyen piacszerűre, és valami jó kis csokit megkóstolok. Elvileg termelnek kakaót itt, és akkor vannak itt ilyen házi készítésű csokoládék. Úgy elég nagy a választék. Van itt ilyen magyarós, mandulás, kesudiós, étcsoki, tejcsoki, még kávés is van, karamell, chili. Ilyen kis dobozok, amiben már őre van készítve. Nézzük meg!
Hello. Yes. Sir, you want rice and beans, sir? Can I try? Yes, sir. Milk and dark Let's try milk. milk. It's okay if I take a video? Yeah. That's a pure fudge, sir. That's pure chocolate. Milk chocolate. No. Kaptak ilyen kóstolót, ez ilyen tiszta tejcsoki. Sima. Nem rossz. De sima csoki amúgy. Can I try dark? How many percentage, sir? 57%, 70%, 90%, 100% only bitter. 70. Itt valami 70%-osan. Thank you. Húha. Finom amúgy. Egész jó. Kóstoltam a máson is, ott nem volt olyan finom, de itt jó. This pure fudge separate price. Dark 70% separate price. Can I mix the 13 variety mixer? Okay, but it's the same quality or No, not? sir. This is a vegetable oil base. Vegetable? Oil base. This is pure. No. Okay, let me check. Hát ez a jó minőségű, az a fönti, az növényolajból van, ez meg a rendes kakaóvajja. And what is different price for everything? Yes, sir. This and this inside cluster, sir. This inside almonds. This inside almonds. This inside almonds. Same price. Okay. 3 variety same price. 100 gram, 120 rupees. This is the same price, sir. 250 gram, 250 rupees. Okay, 100 gram, 100 rupees. Yes, sir. Same Yeah. Let's have 250 gram, yes. Mix from what you have here. Yeah? Okay, thank you. Most már értem amúgy, van itt a silányabb minőség, meg a jó minőségű, úgyhogy jó minőségűben most veszek egy 250 grammnyit. Van itt ilyen helyi tea, amit itt termesztettek, úgyhogy nem bírom itt hagyni, úgyhogy meg fogom venni. Okay, I'll take this. Hát bevásároltam, nem is tudom már, hogy lesz-e még hely a táskámba. De mindjárt megkóstolom ezt a csokit, amit vettem. Na, találtam is magamnak egy nyugisabb helyet itt a sarokba, az autók között, de kilátásom úgy jó. Ott van a folyó, úgyhogy meg is kóstolom, hogy milyen az a csoki, amit vettem. Így összekevert mindent, de nem bánom amúgy. Úgy nézem, hogy mind ilyen mandulás, hogy mi ez. Jó, erre a tejcsokisra kíváncsi vagyok. Finom. Úgyhogy ha valaki itt jár, akkor mondja, hogy a jó minőségű, ami nem növényi olajból van. Ez kesudiós. Na ez az a hely, ahova tényleg turista nem jön. Úgyhogy a helyiek is csak úgy néznek, hogy én itt elsétálok. Úgy azért megkérdeztem, hogy eljöhetek erre, de kedvesen bólogattak. Tehát az a nagyon nyugis falusi életmód. Vannak nekik kertjei, termesztik a zöldséget, gyümölcsöt. Egy pár állat, pár tyúk, pár tehén. Tényleg csak a teát ültetvény is csak így itt van. Egész a tövébe. Nagyon, nagyon otthonos hely amúgy. Bár az időjárás nekem annyira nem jön be, ilyen nyírkos, nyálkás, esős, őszies hangulata van. De nagyon jól néz ki. Most pedig ilyen korai vacsorával zárnám a videót. Egy ilyen helyi étterembe, ahol ilyen tradicionális kaját fogok megkóstolni, amit így banánlevéllel tálolnak. Úgyhogy menjünk is
Talán ez lesz az. Azt hiszem ez az. Na, vannak, sok helyi van, úgyhogy ez jó, ja? Where? Yeah? Az, amit akartam volna, az nem volt, úgyhogy valami más fogunk kapni, de ez is nagyon jól néz ki. Meg itt a banánlevél alatta, meg valamilyen citromos rizs, és ilyen leveses curry, ez ilyen jogurtos hagyma, meg még jönnek hozzá cuccok. Thank you. A lot of things. Valójában úgy elég sok mindent kaptam hozzá. Kíváncsi vagyok, hogy milyen. Úgy látjátok, kézzel esznek itt az emberek. Vada. Az, amit korábban ettem, ez a olajba sütött ilyen fánk vagy lángos-szerű rizslicből. Hát akkor lássunk is neki. Amúgy én sem tudom pont, hogy kéne enni, de most hova barmoljak? Azt hiszem, hogy a helyieket megnézve, hogy ide valahogy így belenyomják. Ezt meg talán kint hagyják. Így. Meg kézzel bele disznókodnak. De lehet, hogy inkább ezt használom. Egy kis ilyen, ezt is, mit tudom én mi ez, de adjuk meg a módját, még ebből a hagymából is. Így, né? Ráöntök ebből a leveses cuccból, és mehet. Kicsit csípős, de nem túl vészes. És akkor így esznek, megfogják, és a hüvelykújukkal így betolják. Mondjuk erre nem én vagyok a legjobb példa, mert én sem tudom annyira, de így láttam, meg így mutatták legalábbis. De a hagymában nagyon jó amúgy, mert itt a hagyma nem erős. Most This rice sambar mixing facility. Mix everything, okay. Hát azt mondta, hogy mindent. Like this. Ah, okay. Here, This little with a spoon. facility. Little. Okay. Yeah. Okay, thank you. Thank you. Thank you. Nagyon kedvesen elmagyarázta, de valahogy így csináltam, én azt hiszem. Csak akkor így összebarmolják. Lemon pickle. Thank you. So nice, thank you. Good. Valamilyen citromos, savanyított citromos van. Nagyon savanyú, de finom. Food is good here. Yeah? Popular place. Kedves helyiek. Figyelmet, magamra vonom. Gondolom nem gyakran jön be valaki kamerával. Fogalmam sincs, hogy ez szokás, hogy szokás, de majd ebbe a levesesbe bele átolgatom. Jó. Ezekbe is. Ez valami fókuszos. Nem tudom. Very good. Thank you. Biztos így, hogy most a képernyőn átnéztek, azt gondoljátok, hogy malac vagyok. Akkor viszont mindenki malac itt. Vagy mindenki malac, vagy senki. Nyilván otthon elmenni egy étterembe, elkezdeni így enni, mindenki rád nézne. Mindenki téged figyelne, hogy jó, úristen. Itt meg mindenki akkor néz téged, hogyha késvillával leszel. Megint sikerült degeszre enni magam. Meg még egy teát is hoztak nekem, mert megkérdezték, és szokásom a szíve. Nem tudtam nemet mondani, pedig ebben az időtájt este felé már nem kellene, már nem tudok majd aludni. De igen, nagy szenvedélyem amúgy az itteni tea, a csáj, és bármikor kínálják, nem tudok nemet mondani. És érdekes, hogy így amúgy úgy csinálják, hogy kihozzák egy ilyenbe, és valójában így
kevergeted, összekevered benne a cukrot, meg lehűtöd, hogy gyorsabban megbírd inni. És akkor ilyen, minél magasabbról, annál jobb, mert annál jobban összekevered. Na. Kóstoljuk meg ezt a teát is. Finom. Nagyon teljes, krémes. Itt nem nagyon használnak sok fűszert benne, azt érzem. De nagyon kellemes. De úgy érzem, hogy itt hasonló, ott is hasonló volt a tea. Eddig bárhol kóstoltam, minden olyan hasonló íze volt. Megvan neki az itteni stílus. Közben megérkezett a számla, úgyhogy 167 rúpia a teával meg a vízzel együtt, az olyan 640 forint. Na hát mielőtt elbúcsúznék, szeretnék bejelenteni valamit. Meg fogom tartani az első kérdezfeleleket, ami úgy kb. Január elejére várható. Már elértük majdnem a 10 000-et, ami a követőket illeti, és tényleg hihetetlen, már abszolút nem számítottam ezzel, hogy ez ilyen gyorsan fog növekedni, és hogy már még idén elérjük kb. A 10 000-et. És ezért nagyon hálás vagyok, mert ezt mind nektek köszönhetem, és szeretném nektek nagyon-nagyon megköszönni a támogatást, az összes kommentet, lájkot, hype-ot, mindent. Viszont azt el kell mondanom, hogy nem élőben fogom közvetíteni, mert sajnos, hát, mint ahogy mondtam, nem így terveztem, hogy ilyen hamar ide fogunk jutni, és hát nem olyan körülmények között vagyok, de ezt el fogom majd mesélni a videóban. Ezért most arra kérlek benneteket, hogy bármilyen kérdésetek van, azt ide a videó alá írjátok meg kommentbe, majd írok egy közösségi posztot is, oda is lehet nyugodtan, meg akár az Instagramra. Még annyit hozzáfűznék a videóhoz, hogy hát rengetegszer mondom, hogy amúgy, és azért bocsánatot kérek, mert én is utólag veszem magam észre, amikor szerkeztem, de majd igyekszem ezen csiszolni. Hát ettől függetlenül remélem, hogy tetszett a videó, köszi, hogy végignéztétek, és remélem, hogy látjuk egymást a következőben. Addig is minden jót, kitartást, sziasztok!